Köszöntöm kedves nézőinket! Önök a Közös Értékeink című Európai Unió által támogatott Szlovákia és Magyarország közötti határon átnyúló regionális magazinműsorunk adását látják. A kassai Thália Színháznak Czajlik József rendező személyében új igazgatója van. Következő összeállításunkban vele ismerkedhetnek meg, illetve az új évad darabjaival is. Mint ahogy a sajtónak bemutatott új dramaturgiai tervből kitűnik, az új igazgató olyan ínyenségeket válogatott össze az új évadra, amiket a kassai társulattal bátran bevállalhat, illetve kizárólag olyanokat, amik szlovákiai ősbemutatónak számítanak. Sőt, lesz köztük világpremiér is. Az említett sajtótájékoztató előtt a társulat egy részét beültette a színház kirakatába, ezzel is hirdetve a Thália nyitottságát. Több új arc is feltűnt az üvegtáblák mögött. Például a kassai közönség ismét örülhet Rákviki játékának. De végre lesz zenei vezetője is a társulatnak, és a színházba járó közönség annyi meglepetésben részesül még a közeljövőben, hogy érdemes lesz odafigyelni a Tháliára, ígéri az új színi direktor. De nézzük meg röviden, ki is ő tulajdonképpen. Pozsonyban végeztem a Színművészeti Főiskolán, színházi rendezés szakon, Juraj Nótánál, és utána rögtön a Bárka Színházhoz kerültem Pestre. Az egy formálódó színház volt akkoriban még, és jöttek is velem a felvidéki osztálytársak, iskolatársak, összesen 4. Szabadúszó voltam, tehát ez alatt már a bárkás időszak alatt is jártam vendégrendezőként nagyon sok színházban, Szerbiában, Lengyelországban, és hát, mint mondtam, Szlovákiában majdnem az összes jelentős színházban dolgoztam. És az Epoptea társulás műhelyt is megalapítottuk Gál Tomival, amivel szintén pár előadást készítettünk. Ez egy dunaszerdei társulás volt, székhelyű, hiszen én dunaszerdei vagyok. És ebből az időszakból táplálkozva végül is jött ez a tháliás lehetőség, mert ugye ez nem felkérés volt, hanem egy lehetőség volt, hiszen Kollár Péter nyugdíjaztatta magát, és ezáltal volt egy pályázati kiírás, és én már az Epoptea megalapításakor is azért szerettem volna egy társulatot létrehozni, vagy legalábbis az még egy virtuális társulat volt, mert mi hívtuk meg azokat az embereket, akikre szükségünk volt, hogy befelé lehessen fordulni, és táplálni magát a közeget is. Ugyanis így vendégrendezőként én személy szerint nagyon sok tapasztalatot szereztem, nagyon sok dolgot tanulhattam, nagyon sok emberrel találkozhattam, és azt gondolom, hogy nem kell szégyenkeznem azok miatt, az előadások miatt, amiket az asztalra letettem. Persze ízlések és pofonok, aki látott egy-két előadást, valakinek biztos tetszett, valakinek biztos nem tetszett, de ez egyéni kérdés. Viszont ugye az nem, azt a befektetett munkát, azt ott hagytam egy-egy társulatnál. A teljesség igénye nélkül föl lehetne sorolni egy-két állomást, ahol rendeztél, esetleg játszottál is? A középiskola utáni első 2,5 évben voltam én színész. Először a Tháliában, aztán a Jókaiban és újra a Tháliában. Ez egy ilyen 2,5 éves forgó volt. De én igazából nem tartom magam színésznek, nem is tartottam magamat színésznek, csak már akkor is emberhiány volt, és be lehetett rögtön tölteni egy színészi állást. Ez egyébként elég nagy tapasztalatot jelent mindenki számára, be van dobva a mélyvízbe. De hát utána hosszasan kerestem úgymond a helyemet, és hát a rendezés az volt, ami igazából érdekelt, és akkor onnantól fogva, ugye az Bárkán kívül, amit említettem, az Újvidéki Színházban, a Kalisi, Boguszlavszki teáterben, aztán a Budapesten, ugye a stúdiókában is dolgoztam, a Színművészeti Egyetemen is dolgoztam egy darab erejéig, Egerben, az Egri Színházban dolgoztam, és Szlovákiában a Kassai Állami Színháztól kezdve a Mártoni Kamara Színházon keresztül, a Nyitrai Dab Színházban, a Kasztorka Színházban, a Szlovák Nemzeti Színházban, Jókai Színházban, Komáromban dolgoztam, és hát
Ja, ezt mondom éppen, hogy már azt gondolom, hogy itt az idő arra, hogy befelé forduljak, egy belső milliót teremtsek, és azt gondolom, hogy nincs is jobb helyzet annál, mint ami itt van Kassán. Nekem Kassán az életemből körülbelül 7 év kötődött eddig Kassához, mert itt jártam középiskolába, iparista voltam, ott ismerkedtem meg egyáltalán a színházzal. Pásztor András iparista kis színpadon keresztül vezetett be, és ő már, neki nagyon sokat köszönhetek egyébként. Miklós tanárnő az Dunaszerdei általános iskolában, és Pásztor András és Kovács Miklós az ipariból, ez az a 3 jelentős pedagógus, akinek igazából nagyon sokat köszönhetek. Ezért térek ide-vissza, hogy akárhogy is van, Kassa Európa legészaki magyar színháza. Nincs északabbra, ezt nem is tudatosítják sokszor a felvidékiek sem, mert nekünk Kassa csak ugye egy keleti vég, úgymond csak. De hát Magyarországon meg aztán duplán nem tudatosítják, hogy ez így van. És ilyen értelemben mi egy bástya vagyunk, és annak minden pozitívumával, mint védbástya is, de mint híd is, és most egyáltalán nem politikai értelemben mondom ezt, hanem konkrét kulturális értelemben, hiszen mi ide tudjuk leszállítani, itt tudjuk még földre tenni azt az értéket, amit közvetítünk, és itt is tudjuk keverni, jó értelemben, a szláv hatásokat, ötvözni a mi színházunk valami, ami a magyarból hiányzik. Ez most már az új évadban is megmutatkozik. Megmutatkozik mindenféleképpen. Én azt gondolom, hogy ennek a színháznak bátornak kell lennie, mert már az önmagában egy érték és bátorság, hogy itt vannak emberek, akik ezt akarják csinálni. Végül is, bárhogy is van, Kassa egy szórványvidék. Most már azt lehet mondani, szórványmagyarságért szinte. Hát 9000 ember vallja magát magyarnak, aztán ugye többen vegyes házasságban élnek, és nagy a fiatalság, elvándorló potenciája, és sok a színháztól elszokott ember. Tehát itt igazából a várost a mi tehetségünkkel meg lehet szólítani, csak el kell indulni. És ez most éppen adott helyzet, mert megpróbálok konkrétan a hagyományok útján maradni, tehát népszínházi profilt mutatni, vagyis a mindennapi élet legfontosabb létkérdéseit boncolgató előadásokat elindítani, és közben emelni a minőséget és a kifejező erőt. És hát ezért van az, hogy főleg a tapasztalataimnak is köszönhetően meg tudok szólítani külföldi rendezőket is, értem itt mondjuk a lengyeleket, de magyarországiakat is, de ez nem teljesen jellemző, de a felvidéken is ugye vannak bástyáink, és ezért lesz ez az évad többrétű. És akkor nézzük végig nagy gyorsan, mit is kínálnak ebben a többrétűségben. Az első szlovákiai ősbemutató Brian Friel, Philadelphia, nincs más út. Ezt Csétóth Erzsébet színművésznő jutalomjátékaként hirdetik. Második darab Karol Wojtyla az Aranyműves boltja előtt. Ez egy oratórium a szeretetről és a házasságról. Ez is szlovákiai ősbemutató. Kevesen tudják, hogy János Pál pápa több darabot is írt. Aki eljön a januári bemutatóra, megtudhatja, hogy nem is akármilyet. A Thália rendelésére készült egy musical, ami nagy valószínűséggel a magyar Harry Potterként fog bevonulni a színház történelembe. Böszörményi Gyula, Lakatos Róbert, Müller Péter Sziámi, Gergő és az Álomfogók című darab egy ősbemutató. A negyedik az pedig egy kétnyelvű előadás lesz. 2 történet folyik egymás mellett, 2 csapat találkozik benne, és a közös bennük egy főhős. Ezt a Kassai Állami Színházzal visszük színre. Ezt én rendezem majd, és Peter Pavlac Nemzeti Színház dramaturgia volt iskolatársam, ő írja. Én is írok benne egy részt, de hát a fő rész az övé lesz. Ez lenne a mi repertoárunk, ez is természetesen ősbemutató, mivel ez is most készül. És lesz még egy plusz 5. választható bemutató, amit a bérlet mellé lehet megvásárolni. A Bárka Színháznak a Mulatság című előadása, ami 300 valahány előadásnál tart,
nagyszerű színészi koncert. A megyei fenntartású intézmény a működési költségeire továbbra sem kap pénzt, fedezik az energiaköltségeket, a béreket, illetve a járulékok egy részét. A darabok színpadra állításához, díszletekhez, kiutazásokhoz és még annyi rengeteg más kiadáshoz valahonnan elő kell teremteni a forrásokat. Más generáció vagyunk. Tehát mi már ezt tudjuk, mi már ezért nem sírunk. Mi már ezért inkább dolgozunk, hogy megtaláljuk a másik lábakat, amin állhatunk. Ebben talán más a mi elképzelésünk. Ebben már nem feltétlenül érezzük magunkat egy vesztes pozícióban, hanem inkább egy nagyon, nagyon nyitott és állandó éberséget kívánó, de jó felismerő képességet, meg eligazodó képességet és kommunikáció képességet igénylő pozíciónak látjuk ezt. Ez az anyagi helyzet talán még rosszabb is lehet. Azt gondolom, hogy itt van egy generációs váltás. Kollár Péter a megfelelő helyen volt a megfelelő időben, és jókor ment el. Mert szerintem, mivel nagyon felvilágosult ember, ő látja ezt, de már ő nem ennek a kornak az embere. Viszont az érdemei nagyon nagyok. Tehát azt gondolom, hogy azáltal, hogy mi még itt ülünk ebben az irodában, ez az ő érdeme is. Lehet építeni az elődök munkájára, állítja az igazgató, és mivel jövőbe néző, sőt nyertes pályázatok is rendelkezésére állnak, biztosan állíthatja, hogy nem sokára nagy átépítés kezdődik a Tháliában. Lesz egy konferenciaközpont, korszerűsítik a nézőteret, átalakítják az előteret, és a pincében egy színészmúzeumot hoznak létre. A szepsieket pedig továbbra is szeretettel várják, bérleteket a Szepsi Városi Művelődési Központban lehet vásárolni, és autóbusz viszi majd az előadásokra a színházba vágyó közönséget. Restaurálták az Ochtinai Mártonfalvi templom barokk oltárát és szószékét. Az oltár felújításánál egyedülálló megoldást választottak a szakemberek. A középkori falképet ötvözték a barokk oltárral. Ochtina középkori templomának építése egybeesett a gömöri érzbányászat fellendülésével. A templom belső középkori falfreskói után 1724-ben emelték gazdag díszítésű oltárát, és 1728-ban a szószéket. ...2003-ban a kutatással és feltárással kezdődött aprólékos restaurátori munka mára meghozta gyümölcsét. A legfontosabb feladata egy restaurátornak, hogy a mű eredetiségét megőrizze, és ezt az eredetiséget kell úgy felújítani, úgy helyrehozni, hogy az ne módosítsa a műtárgynak az eredeti kinézetét. A barokk oltár jobb oldalán Szent Pál apostol, balról Szent Péter látható. Két zenélő angyalfigura van az oltár tetején. Az utolsó vacsora értékes festménye és a bibliai idézet tematikusan összhangban van az oltár ikonográfiájával. Az 1900-as évek elején készült oltárkép már nem került vissza a helyére. Üresen hagyták a restaurátorok. Így a középkori, Krisztust ábrázoló falfreskó érdekesen ötvöződik a barokk oltárral. Téma tohto obrazu nesedela do tohto evanjeliového oltára, lebo bola to téma Kristus na návšteve u Márie a Marty. Takže pri tejto reštaurácii sme sa rozhodli, že tento obraz, ktorý nám trošku tam prekáža v tej evanjeliovej tematike, preložíme na iné miesto v kostole a namiesto toho do tohto otvoru, ktorý tam zostal po tom obraze, sa pokúsime pomocou svetla, pomocou nasvietenia vtiahnuť jednu fresku, ktorá je namalovaná na stene za oltárom. No a myslím, že sa nám to celkom podarilo. A barokk oltár és szószék jellegzetes márványozásos technikája mellett is sokszínű. Az aranyozás eredeti polimen technikával készült. A szószék koronájának végén Mihály arkangyal,
A karzaton a 4 evangélista szobra emelkedik a szőlőfürtös kompozícióból. Voltak helyek, ahol teljes rekonstrukcióról beszélhetünk, ugyanis egyáltalán nem maradt fönn az eredeti színréteg olyan minőségben, hogy azt meg lehetett volna őrizni, csak tényleg imit-amott hajlatokban, mélyedésekben, hogy hát amiből tudtunk következtetni, hogy hát mégis milyen színe lehetett annak a bizonyos résznek. A 4 évig tartó restaurátori munkát Mézes Árpádon kívül Korány Sándor és fia, Korány Péter végezte. A felújítást közel 2 millió koronával, 66 000 euróval a Kulturális Minisztérium támogatta. A középkori falfreskók feltárása szintén pályázati támogatással már megtörtént. Hogy lesz-e további anyagi forrás az egyedülálló oktinai templom freskóinak felújítására, az a következő hónapokban dől el. A szepsi roma fiataloknak ismét lehetőségük nyílt tehetségük bemutatására. Ezúttal Kassán, a Művészetek Házában, egy rendhagyó hangversenyen. Začiatkom tohto roka sme vám predstavili divadlo mladých Rómov z osady na Budulovskej ulici, ktorá nesie meno Divadlo z Chatrče. V divadelnom súbore sa stretávajú už vyše 2 rokov nadaní umelci, ktorých pod svoje krídla prichýlila Irma Horvátová, komunitná pracovníčka. Scénky, ktorých režisérkou je Irma, odzrkadľujú život týchto detí. Aj keď niektoré z nich vyrážajú dých, sú obrazom krutej reality. Ich doterajším najväčším úspechom bolo vystupovanie v Bratislave na úrade vlády pred samotnou premiérkou Ivetou Radičovou. Pre deti to bol nezabudnutelný zážitok. Divadlu sa venujem od 12 rokov a tancu od takých 10. Na tanec ma baví, keď mám zlú náladu, a keď tancujem, tak mi to zlepší náladu. A divadlo tiež. Mi to zlepší všetko, keď som v divadle. A színházt meg csapolni fogunk, meg 2 nótak fogunk énekelni. Mióta foglalkozol az énekléssel, meg a színészettel? A színészeti, amikor voltam olyan 14 éves, meg a énekelés vagy 8, azután énekelek. És jársz valami tanárhoz is? Az iskolában gitárra lenn, csak gitárra járok itt. Hol mindenhol léptetek már fel? Jó, Pozsonyba, Sátszon, máma fogunk lépni Kásson. Itt léptünk fel, Szepsibe, Hagyaja, Jeszenszke. Nekem az Úradvaldban, mert voltak olyan nagy miniszterek, ott is láttak minket. Ja som členkou divadla z Chatrče, budem rozprávačkou ňou. Spievať a tancovať veľmi nie, keďže aj keď som Rómka, to nemám v krvi. Ale skôr budem len prekladať to všetko, čo naši chalani povedia po maďarsky a po rómsky, keďže tá jazyková bariéra je ich tam pri nich, tak ja to všetko budem hovoriť. Chodívame na výjazdy hlavne len do Bratislavy a tam do škôl, do všelijakých škôl. Medzi ich veľké úspechy sa zapíše netradičný koncert v Dome umenia, ktorý bol vyvrcholením 3-dňového workshopu s názvom Hlasy pre zajtrajšok. Projekt organizovala medzinárodná nadácia Jehudy Menuhin s neziskovou organizáciou ETP Slovensko a zúčastnilo sa ho 30 rómskych detí vo veku od 6 do 26 rokov z moldavskej osady na Budulovskej ulici a zo Šatce. Ja som 100% spokojná. Oni sú veľmi milé deti a
a hneď začnú to vnímať, o čom sa rozprávajú. Hoci rozprávajú po anglicky a všelijakými jazykmi, ale naše deti to tak s rukami a všelijakými pohybami sa to pochopí. Po roku sa začali kryštalizovať prvé talenty a dnes už väčšina z nich chodí do ľudovej školy umenia, rozvíjajú si hru na gitare, spev, tanec. Pani Ida Kelarová, česká známa spevačka, ona sa zaoberá len s divadlom. Takže to je v centru voľného času, tam prebieha a ona im už učí aj ten spev, ako treba vysloviť tie slova, kde tie tóny dole alebo hore dávať. A to je, myslím, že pre naše deti, pre nás divadlo je špecifikné. Umeleckí ambasádori nadácie Jehudy Menuhin z celého sveta sa spojili s rómskymi deťmi z Moldavy a Šace, aby za 3 dní s nimi nacvičili kultúrny program a predstavili im aj kúsok zo svojej kultúry. Hneď na úvod sa predstavili moldavské deti so scénkou o Lukášovi, kde poukazujú na život v gete. Naším najväčším cieľom je zabezpečiť, aby deti postupne, tak ako to predviedli v predstavení divadla z Chatrče, postupne odhodili sáčky, začali chodiť pravidelne do školy, učili sa, vzdelávali sa a stali sa plnohodnotnými členmi našej spoločnosti. Takže to je ten najpodstatnejší náš cieľ a deti sa veľmi veľa naučili sa nové techniky, naučili sa nový spôsob spevu, tanca a myslím si, že im to dalo dosť veľa. Ja myslím, že ľudí, ktorí nevideli ešte doteraz predstavenie divadla z Chatrče, tak to predstavenie oslovilo, čiže máte vzácne talenty v Moldave a treba tým deťom pomôcť, treba ich rozvíjať a treba im podať pomocnú ruku, či už škola alebo mesto Moldava. Každý občan Moldavy, ak môže, nech pomôže. Deti si koncert náramne užívali a väčšina z nich vystupovala pred rodičmi poprvýkrát. Hogy érzed magad a fellépés után? Milyen érzések vannak benned? Szuper. Öröm nekem, amikor felmegyek a színpadra, és annyi nép előtt felléphetni. Annyi közönséget látni. Örülök, hogy részt vehettem ebbe a projektbe. Örülök, hogy felléptem én is itt, lehettem Kasan. Nagyon jól éreztünk magunkat ennyi nép előtt. Ez egy nagy érzés volt, hogy itt felléptünk. Szüleid most láttak először fellépni téged? Hát igen, mert anyukám beteges is, nem járhat fellépésekre, csak most jött el. És mit mondott, ma beszéltél vele? Hát örült, hogy itt látott engemet ezen a fellépésen. Deti z Moldavy sú naozaj talentované a predstavenie, ktoré pripravila Irma Horvátová, komunitná pracovníčka, je jedinečné nielen na Slovensku, ale myslím si, že aj v Európe a oslovilo zatiaľ všetkých našich hostí, ktorých sme či už v Moldave, teda priviedli ich do Moldavy a umožnili im spoznať toto predstavenie, ale rovnako oslovilo aj bratislavské publikum. Neviem, či viete, ale deti vystupovali aj na kultúrnom lete v Bratislave. Pravidelne chodia a vystupujú pred deťmi bratislavských škôl, takže myslím si, že je to výnimočné podujatie a preto práve z Moldavy. A takisto aj deti zo Šace sú veľmi nadané v tanci, takže sme ich zapojili do tohto projektu. Ale musím povedať, že aj v iných obciach a v iných mestách, kde naša organizácia pôsobí a kde máme komunitné centra, tak sú talentované deti, ale nedá sa všetky deti priviesť na jedno miesto v jeden deň. Aj takouto spoluprácou sa snažia nadácie a organizácie začleniť rómske deti do spoločnosti, dúfajúc, že časom ich práca prinesie zaslúžené ovocie. Újraéleszti az ózdi jazz hagyományokat a Lucky Boys Band. A helyi születésű Dixieland zenekar már Budapesten élő tagjai havonta egyszer visszajönnek városunkba, és egy klubest keretében idézik fel közös múltjukat.
A koncerteket baráti alapon teljesen ingyen vállalják. Mint mondják, szívesen jönnek haza, hiszen Ózdon évtizedek óta létjogosultsága van a jazz muzsikának. Balika, nehogy fejbe vágjalak, kezd csak meg. A Lucky Boys Band tagjai Ózdon születtek, de már csak egyikük él a városban. Mindannyian a Bartók Béla zeneiskolába jártak, és mindannyian szerették a Dixielandet. 1982-ben alapítottak zenekart, azóta muzsikálnak együtt. Nem voltunk zenészek, nem volt ez a szakmánk, hanem a fiatal 14-15 éves fiúk voltunk, akik a Bartók Béla zeneiskolába jártunk, szerettünk zenélni, elkezdtünk muzsikálni, Dixielandet muzsikáltunk abban az időben, szerettek itt bennünket, rengeteg barátunk, haverunk volt, és ez egy sikeres történet volt annak idején a 80-as években Ózdon. 2 évvel ezelőtt ezekre az emlékekre támaszkodva Varga Tibor, az együttes vezetője, megálmodta az első ózdi jazz parádét. Annak és később a második zenei fesztiválnak is óriási sikere volt. Akkor arra gondoltunk, hogy ezt a régi barátságot felélesztve, ugye mert egy ilyen fesztivál az csak évente működik, egy évben egyszer, megpróbálkozunk azzal, hogy havonta egyszer megpróbáljuk újra azt, amit annak idején a 80-as években abba hagytunk. A klubestekre az egész zenekar lelkesen készül. Hazajárunk ide, tényleg azt kell mondani, hogy anyagiaktól teljesen független, baráti szálak fűznek ide, érzelmi szálak fűznek ide Ózdhoz, a helyhez, az emberek, akik eljönnek, meg tudják, hogy játszunk, és akkor picit olyan, mintha megint 18 évesek lennénk. Hát mondjuk én annyi is vagyok félesendől, ez nem igaz. Szóval családias, baráti, nagyon kellemes, nagyon jó ide járni. Azt már nem tudják pontosan megmondani, kinek a fejéből pattant ki a Dixie Club ötlete, de annyi bizonyos, hogy az elképzeléshez az első szóra csatlakozott mindenki. Én úgy gondolom, hogy mi találtuk ki ketten, de mégsem merem ezt így elorúzni mástól. Lehet, hogy már másnak a fejébe is megfordul a zenekaron belül, de a zenekarnak a tagjai viszont nagyon pozitívan álltak hozzá, tehát rögtön úgy, hogy mindenki más valaki, tehát ahogy az ereje engedi, rögtön jön, úgy szervezet, hogy tudja jönni erre a havi egy alkalomra, hogy mi muzsikálhassunk végre együtt. Sőt, a dobosunk, aki autószerelőként dolgozik, 20 éve nem dobol gyakorlatilag, vásárolt egy dobfelszerelést, ami nem kis pénzbe kerül, és nem kis energiába, hogy megkeresse, és megtette ezt is. Tehát azért nagyon pozitív a hozzáállás a zenekarnak mindenképpen. A nemrég indult Dixie Club iránti érdeklődés egyelőre változó. Teltházas esteken és családias hangulatú koncerteken is túl van már a zenekar. Egy klubot, pláne egy jazzklubot összehozni, meg pláne Magyarországon, ilyen nehéz anyagi körülmények között, ez nem csak Ózdon, nem csak vidéki városokban, hanem Budapesten is egy nagyon-nagyon nehéz dolog. Én nagyon biztatónak látom ezzel együtt a dolgot, egy jól fejlődő dolgot látok én, nagyon remélem, hogy egyre többen fognak eljönni, és nagyon remélem, hogy ennek igazán meg fogjuk tudni a hagyományát teremteni azokkal együtt, hogy mi, mint zenekar, mint muzsikusok, mi az első perctől itt nagyon jól érezzük magunkat.
Ózd építészeti értékeiről készít diplomamunkát a Budapesti Műszaki Egyetem hallgatóinak egy csoportja. A városba látogató diákok az ózdi művelődési intézmények olvasóját, a Városi Múzeumot és a Magyar Nemzeti Digitális Archívum részét képező fúvógépházat is végigjárták. A csoport vezetője személyes kötődése és a Manda projekt aktualitása miatt választotta a városokat. Az olvasó patinás épületében kezdték meg a túrát az egyetemisták. Kísérőjük az Ózdi Művelődési Intézmények igazgatója volt. Valahányszor látogató érkezik hozzánk, azt mindig nagy-nagy örömmel veszük, és ha nem csupán szimpla látogatásról van szó, az nyilvánvalóan kiemelkedő öröm számunkra. Mi az itt élők rendkívüli módon szeretjük az olvasót. Én remélem, hogy az építész hallgatók és a tanár úr is elégedetten látogat itt körben, és olyan építészeti attrakciókat láthat, ami elnyeri a tetszésüket. A csoport megtekintette többek között a színháztermet, és végigjárta az olvasó ritkán látott tereit is. A Budapesti Műszaki Egyetem középület tervezésszakos hallgatói meg is örökítették a látottakat, hiszen később ötletet meríthetnek belőlük saját munkáikhoz. A látogatás apropója, hogy a Magyar Nemzeti Digitális Archívum központja várhatóan Ózdon valósul meg, az épületek tervei pedig folyamatosan készülnek. Egy reális, reméljük, hogy megvalósítható projekten dolgozhatunk mi is, és részese lehetünk ennek. És hát a művészet kapcsán foglalkozni, vagy művészettel foglalkozni, az mindig egy külön öröm szerintem. Az olvasó után az egykori acélmű területe következett. Ezeken a hatalmas tereken kapnak majd helyet a digitális archívum épületei. A most még kihasználatlan, elhagyatott gyártelep a csoport ózdi születésű vezetőjének fantáziáját is megmozgatta. Általában olyan feladatokat szoktunk kiválasztani, ami most éppen az építészeti gondolkodás számára fontosak, aktuálisak, és nyilván ezek az ózdi téma, ami részben a Manda projektnek a feladatait próbáljuk megoldani, nagyon aktuálisak, hiszen olyan barnamezős beruházásoknak a fejlesztését, újrahasznosítását jelentik, amik most nagyon aktuális témák, úgy amúgy is, nyilván itt a környezetvédelmi szempontokkal együtt, illetve nyilván ezzel az egész szociális problémával, ami Ózdot is jellemzi. A negyedéves építész hallgatók 1 évig dolgozhatnak terveiken, a képzés végén pedig a Manda projekt kapcsán készült elképzeléseik diplomamunkájuk alapját képezik majd. A Vöröskereszt felhívást intéz önkéntesei felé, hogy álljanak be a véradók közé. Az óvodák látogatása által tevékenysége kiterjed az ifjúság humán nevelésére is. Így a gyermekek már kiskorukban természetes módon találkoznak az életet adó folyadékkal, és jó viszonyba kerülnek a véradással.
Deti sa v materskej škole rozprávali o krvi. Základom bolo predstaviť telovú tekutinu žiakom v inej súvislosti, než ju vidia vo filmoch a videohrách s motívmi násilia. Už takto v útlom veku, keď deti vedieme k tomu, že aká je dôležitá tá krv, že nevidia ju len vo filmoch v nejakých takých kriminálkach, ale vidia, že tá krv ozaj pomáha zachraňovať životy mnohým ľuďom a hlavne detičkám, ktoré to potrebujú, tak si myslím, že týmto aj touto akciou, keď niečo také o tom rozprávame, tak už aj pripravujeme si vlastne aj budúceho darcu do budúcna. Takže aj deti už majú nejaké vedomie o tom, že áno, keď budem väčší, tým, že darujem svoju krvičku, pomôžem tým niekomu, nejakým chorým deťom alebo v nemocnici. A myslím si, že aj takýmto vplyvom už takto v útlom veku je to dobré. Deti o aktivite zdravotníkov vopred vedeli a s radosťou hovorili o svojich poznatkoch týkajúcich sa darcovstva. Prečo sa krv daruje? Aby nezomreli ľudia. Aby sme pomohli chorým ľuďom. Mobilné výjazdy vyžadujú dodržiavanie prísnych pravidiel, aj preto sa môže zdať, že sú náročné na realizáciu. Je to náročné z hľadiska prípravy a personálneho zabezpečenia, ale z hľadiska materiálu to je úplne bezproblémové, lebo všetok materiál, čo sa používa, je jednorázový, hej, darcovia sa nemusia ničoho obávať, všetky pomôcky zdravotnícke sú jednorázové a takisto aj tie nároky, čo sa týka miesta odberu, tam musí byť dobre vetrateľná miestnosť, elektrický prúd, voda musí byť dostupná, samozrejme hygienické zariadenie pre darcov. Ale čo sa týka náročnosti z hľadiska zdravotníckych pomôcok, tam to už nie je tak náročné ako v dávnej minulosti, keď sa ešte používali sklenené fľaše. Rodičia a príbuzní žiakov sa stali živým príkladom nezištnej pomoci a motiváciou pre mladšiu generáciu. Väčšina dobrovoľníkov má už s odberom veľa skúseností. Vravia, že sa po darovaní cítia fyzicky i psychicky lepšie. Teraz som 48 krát asi, keď sa dobre pamätám. Ja sa cítim lepšie a nemal som žiadne choroby alebo dačo po darovaní. Nič. Čo cítite? Určite taký dobrý pocit, že robím nejakú dobrú vec pre iných ľudí, ktorí to potrebujú. No a zdravotne takisto sa cítim lepšie. A čo pod tým rozumiete, že zdravotne sa lepšie cítite? Taká oživená. Mobilná transfúzna jednotka zo Šačianskej nemocnice pravidelne navštevuje školské zariadenia. Jedine tak sa buduje bezprostredný vzťah s budúcimi pravidelnými darcami. V rámci valentínskej kvapky krvi sa uskutočnia aj ďalšie terénne výjazdy zdravotníkov do škôl. Terénne výjazdy sú užitočné, ja si myslím, z dvoch dôvodov. Jeden dôvod je, že môžeme získať nových darcov, ktorí ešte neboli, darovať krv pri takejto akcii, po takejto apelácii sa rozhodnú, odhodlajú a sa im to mnohokrát zapáči a stanú sa pravidelnými darcami krvi. Druhý moment je, že vlastne darcovia, ktorí už boli darovať krv, ale na to nejako pozabudli, nemali na to čas, vlastne tiež sa odhodlajú a prídu v čase takýchto organizovaných akcií. Dobrovoľníci obvykle ľahšie prekonávajú svoj ostych či strach, ak sa nachádzajú v inom ako nemocničnom prostredí. Darcovia mali hneď dvakrát dobrý pocit z toho, že pomohli ľuďom a pretože prispeli k motivácii budúcich darcov, ktorí napriek svojmu mladému veku vedeli presne opísať proces odberu. Keď poraní jeden ujo, lebo sa stane havária a ujo stráti veľa krv, tak vyberia chlaničke a potom dajú jej krv, tak sa daruje krv. A kedy môžeš darovať krv? Už môžeš teraz darovať krv? Nie, ešte deti nesmie. A kto potom smie? Otecko a mamička smú? Áno, pichnú injekciu a keď bude niekto chorý, tak dajú tomu druhému. A kde sa tá krv podľa teba uloží? Kde sa ukladá? Do takej malej flaštičky. A ty sa bojíš, keď vidíš krv? No, keď mi idú píchať injekciu, tak sa bojím. Je to taká motivácia. Ono, keď je človek zdravý a vie, že tou svojou krvou niekomu pomôže, alebo niekomu zachráni život, tak je to veľmi dobrý pocit. A si myslím, že keď už deti
aj sa o tom rozprávame, pretože ono stáva sa všeličo dopredu. Človek nikdy nevie, kedy tú krv bude potrebovať a keď je zdravý, bude ho hriať dobrý pocit, že vlastne pomohol a môže si spomenúť aj v dospelom veku, že áno, aj v materskej škole sa stretol s takouto akciou, kde vlastne jeho rodičia alebo známi darovali krv. Okrem valentínskej kvapky krvi existujú ďalšie 2 akcie zamerané na mládež a širokú verejnosť. Už niektoré akcie majú takú dlhoročnú tradíciu. Príkladom je študentská kvapka krvi, ktorá už sa koná vyše 10 rokov a má veľký úspech. Potom je táto valentínska kvapka krvi a v posledných rokoch sa začínajú organizovať odbery pri príležitosti Svetového dňa darcov krvi, čo je 14. jún. Tohtoročná valentínska kvapka krvi sa zamerala na rodinné darcovstvo, ktoré spočíva nielen v tom, že sa v prípade potreby daruje krv príbuzným, ale aj v tom, že rodičia sú v darcovstve príkladmi pre svoje deti. Dcera má 17, najstaršia. Ak dovrší 18 rokov, tak verím, že pôjde v mojich šlapajach. Takže rozprávate sa s ním? Áno, určite. Aký na to majú názor? Ako taký pozitívny dosť, lebo vidia, že chodím a určite áno. Takže by ste chceli dospieť k tomu, aby možno celá vaša rodina darovala krv? Aj chodili, celá rodina moja, od otca po mamu a chodili všetci, čiže odtiaľ to mám. Nech si zvyknú deti na to. Podľa mňa vie to robiť takú propagandu na tejto veci. Deti vedia, že to je dobrá vec darovať krv a ľuďom sa pomáha týmto spôsobom. Deti sa v materskej škole učia, ako pomáhať ľuďom aj prostredníctvom iných akcií. Na túto myšlienku sme vlastne prišli už pri príprave plánu práce školy v lete, kedy sme sa rozhodovali, na aké aktivity alebo čo vlastne budeme cez školský rok robiť v rámci jednotlivých mesiacov. No a keďže podporujeme v apríli deň narcisov, kedy predávame narcisy a pomáhame vyzbieranými peniažkami, pomáhame deťom, ktoré sú choré na rakovinu, posielame ich, tak nás napadlo, že by sme mohli v tomto školskom roku urobiť aj takúto akciu, že by sme darovali ozajstnú, najvzácnejšiu tekutinu života, ktorá pomáha chorým ľuďom a detičkám. Výchova k darovaniu pokračuje individuálne v rodinách. Najviac sa totiž dieťa učí z príkladu v reálnom živote. Transfuziologické oddelenia preto odkazujú, darovanie krvi sa neviaže len na určité podujatia. Kúsok zo seba môžeme darovať počas celého roka. A tavalyi versenyzők duplája vett részt a rozsnyói sakkverseny második fordulóján, amelyet Rozsnyó város polgármesterének serlegéért folytattak a versenyzők. A rozsnyói versenyen közel 80-an vettek részt, ennek fele Magyarországról érkezett. A legfiatalabb 8, a legidősebb játékos pedig 85 esztendős volt. Csérni Smolster Vögyini Béli, kezdődjön a játék, sötét indítkezóval. Az éven is asztalhoz ültek a sakkozók, hogy lejátsszák a Gömöri Liga sakkverseny nem hivatalos fordulóját, amelyet a város polgármesterének serlegéért folytattak a játékosok. A második nemzetközi találkozón közel 80-an vettek részt. Az idei tornán kétszer többen voltak, mint tavaly. Nagyon jó dolognak tartom, hogy végül is létrejött ez a nyílt verseny itt Rozsnyón is. Annál is inkább, mert a környéken, tehát Nagyrőcén, Tornalján, Rimaszombatban, hogy Gömörnél maradjunk, Sajó-Gömörön is például évek óta folynak versenyek. Több helyen, mint például Tornalján már a 11. év folyamában lépett ez a nyílt verseny. Sajó-Gömörön szintén 11-szer rendeztük meg, és itt Rozsnyón is ezt a nyílt versenyt, amely felkapott lett, népszerű lett, és hát látni a mai részvételen is, hogy sokan érdeklődnek iránta. Vannak résztvevők Magyarországról, Putnokról, Kazincbarcikáról, Berentéről, és még nem tudom honnan más innen. Úgy azt lehet mondani, a fél résztvevő magyarországi versenyző, akik igen erős létszámban jöttek és erős felállításban. Tento turnaj je veľmi obľúbený u šachistov rôznej výkonnostnej triedy. Ako ste sami videli, stretne sa tu dieťa, ktoré má 7-8 rokov s dospelým hráčom, ktorý má, dajme tomu, nad 60, nad 70. A v tom je tá krása toho šachu, že tie vekové rozdiely zmiznú a ten šach samotný vás vtiahne
vtiahne do tej hry bez nejakého vekového rozdielu. A verseny svájci rendszerű játékkal 2x15 percben és 9 fordulóban zajlott. Hogy sikerült az első kör? Gyönyörűen kikaptam. Elnéztem egy bástyát, aztán ennyi. Meg kell a sikerért küzdeni is, de jó érzés, és talán az életben is segít. Klubtársammal játszottam, egy kisfiúval, akit én tanítok is, úgyhogy sikerült megvernem. A sakkverseny legidősebb versenyzője, Zadánszky Miklós 85. esztendejét tapossa, a legfiatalabb pedig 8 éves volt. Ez nekem ilyen jó, mert én nagyon szeretek itt mindent, és én nagyon jól érzem magamat, mikor sakkozok. Közel 7 órás küzdelem után már csak a legjobbak maradtak az asztaloknál. A rozsonyi sakkbajnokság győztese ifjabb Csoltó Tibor tornajai versenyző lett, ő vihette haza a polgármesteri kupát is. Második lett Zabiák Gábor Putnokról, míg a harmadik helyezettnek járó pénzjutalmat az ederényi Kristóf Péter nyerte. A Gömöri Liga következő fordulójára tornáján kerül sor, ahol hagyományosan erős a felvidéki sakkozótábor. Megnyerte a 4. korcsoportos futsal diákolimpia megyei döntőjét a Sajóvárkonyi AMK, így ők képviselik Borsod-Abaúj-Zemplént az országos viadalon. Halmai Csaba tanítványai Miskolci és Tiszalúci ellenfelüket is magabiztos játékkal győzték le a megyeszékhelyen megtartott tornán, így a városi, térségi selejtezőket is beleértve veretlenül jutottak be hazánk legjobb 20 csapata közé. A Miskolcvárosi sportcsarnokban megrendezett megyei döntőn először a helyi Könyves Kálmán általános iskola csapatával találták szemben magukat a sajóvárkonyi fiatalok. A sárgamezes diákok fegyelmezetten játszva a második félidő közepére 3 gólos előnyt szereztek, melyből egyet meg tudtak őrizni a mérkőzés végéig, így bejutottak a fináléba, ahol a Tiszalúci Arany János általános iskola volt az ellenfelük. Halmai Csaba tanítványai ezt az összecsapást 3-1 arányban nyerték meg, így ők képviselhetik megyénket az országos döntőben. Maximálisan elégedett vagyok, mert szorgalmasan látogatták az edzéseket, nagyon sokat készültünk a tornákra, a mérkőzésekre, elemeztük a többi csapatot is, kérdeztük, hogy kik lesznek a döntőben, milyen ellenfelek várhatók, és a mérkőzések folyamán is teljesítették azt, amit kértem tőlük, és fegyelmezetten játszottak végig. Az ifjú sajóvárkonyi labdarúgók nap mint nap készülnek az országos megmérettetésre. A megyei viadalon nyújtott teljesítményükre iskolájuk sportszerető igazgatója is büszke, és egy-egy új teremlabdarúgó cipővel jutalmazza meg a diákokat, hogy az országos döntőn is legjobb formájukat tudják hozni. Büszke vagyok a diákjainkra, ezekre a srácokra, akik megmutatták, hogy igen, egy ilyen nem tornacsarnok, hanem egy tornaszobából elindulva is lehet komoly sikereket elérni. Tehát büszke vagyok a diákokra, és büszke vagyok a testnevelő tanáromra is, aki alig, hogy ide került, megszerettette a sportágat a gyerekekkel, elfogadtatta magát, megfelelő tekintét ért el, és azt gondolom, hogy megfelelő szakmai felkészültséggel irányítja a diákoknak a tevékenységét. A diákolimpia sportágai közül a labdarúgás az, ahol a legtöbb iskola megméretteti magát. A sajóvárkonyi siker értékét tovább növeli, hogy teremlabdarúgásban Ózdi iskola még soha nem szerepelt országos döntőben. Helyi diáksport közösség elég eredményesen szokott szerepelni, és azért országos elődöntőre és országos döntőre is vannak, akik kijutnak. Általában az egyéni sportágakban a jellemző, mindig akad 1-2 tehetséges tanuló, akik eljutnak komolyabb megmérettetésekre, de az, hogy egy csapatsportágban sikerül összeszedni úgy a játékosokat, hogy egységesen és olyan szinten tudnak szerepelni, hogy országos döntőbe jussanak, az már annál ritkább. A 7.-8. osztályos diákok országos teremlabdarúgó döntőjét februárban rendezik meg Miskolcon. A Rimaszombat fölött magasodó Stolicki hegységben található Kokava-línia, egy barátságos téli üdülőhely, ahol kitüntetett vendégszeretettel várják a magyar kirándulókat. A hely főleg a kezdő síelők, a gyerekes családok és a lankáspályákat kedvelő hobbisízők számára ideális választás. Visszatérő vendégei már a putnoki iskolások a kokavai síparadicsomnak.
A kezdőktől a haladókig jelentkezhetnek a sítáborba, ami nem csak a téli testedzésre, hanem a közös kikapcsolódásra is jó alkalom. Kokavalínia sok-sok magyar síelők egyik kedvenc síterepe Szlovákiában. Utazásunk célja, hogy egy kicsit jobban megismertessük ezt a síparadicsomot nézőinkkel. Putnokról 24 diák és 4 pedagógus 4 napot töltött a sítáborban. Az odafelé vezető út sem volt unalmas, hiszen a gyönyörű havas táj, a kanyargós Sebes-patak látványa, amely sok száz méteren kísért bennünket, feletette a több mint 90 kilométert. Megérkezésünk után hamar a terepjáróban találtuk magunkat, vezetője, August Ferenc, a sípálya tulajdonosa, a nehéz gazdasági helyzetről beszélt, miközben a pálya felé haladtunk. És mivel ez ugye azért luxus kategóriába tartozik, ennélkül az élet azért megy, így bizony sok iskolát veszítettünk. Csak emiatt, hogy tulajdonképpen meg kell gondolni, hogy hova fordítsa tényleg a szülő, a család. Mi mindig is a gyerekek, a diákoknak az olyan kiképző tábora, ilyen alapkiképző tábora voltunk, mi erre vagyunk berendezkedve, tulajdonképpen 6 felvonóval dolgozunk, és ez a tipikus Szamár-domb, most mindjárt kimegyünk és megnézzük, akkor innen közelebbről. Kevesebb a szórakozni vágyó a sípályán, hiszen ez a tevékenység, mint mondta, luxusnak számít. Kokavalínia főleg a kezdő síelők, a gyerekes családok és a lankás pályákat kedvelő hobbisízők számára ideális választás. Nekünk zömmel magyarországiak a külföldi vendégeink, hát ők úgy érzik magukat itt, mint odahaza. Abból indultunk ki, hogy mi is jó egy ilyen csoportnak, aki idejön, és tulajdonképpen még sílécen nem is állt. Úgyhogy módszertanilag is úgy építettük föl, hogy tényleg az egyszerűbbtől az összetettebbig, hogy a gyerekeknek meglegyen a megfelelő sikerélményük. Úgyhogy kezdünk ott egy egész kis köteles pályával, ahol az első lépéseket teszik meg a gyerekek, úgyhogy itt kezdettől fogva síelnek. Egy ilyen kis kampószerűség, amit megfognak, fölviszi őket, bármikor kiléphet belőle, szóval ez a legegyszerűbb. Innen aztán egy lassú felvonóra megy, egy kicsit igényesebb pályára, és innen pedig aztán jön a következő fokozat, és végül a igényesebb. Úgyhogy tényleg úgy állítottuk föl, hogy ez egy nagy nyitott tornaterem. Nekem mindig ez volt az álmom, hogy a tornatermek és a természet a legjobb tornaterem. Úgyhogy mi azért kialakítottunk egy olyan tábort, ami az iskoláknak és azok, akik nagy csoportokat szerveznek, azt nyugodtan kijelenthetem, hogy ebben a legjobbak vagyunk a Szlovákiában. Szóval ez a hegy, ez az úgynevezett Szamár-domb, ez nem az igényes sízőknek való, hanem a családi sízés és a diákoknak, a kisebb, alsó tagozatosaknak volna a legjobb, vagy az ovisoknak. Én úgy gondolom, hogy 15 éves korig, és azok, akik először állnak sílécre, vagy pedig a technikájukat itt akarják egy kicsit még javítani, arra ez a domb tökéletesen megfelel. A központi épületben az étkeztetés van megoldva, itt kapnak reggelit, vacsorát az ide látogatók, de a sípályán is készen állnak az éhes és szomjas síelők kiszolgálására, hiszen az ebédet itt helyben szervírozzák a síelők elkényeztetésére, hogy minél kényelmesebben tudjanak e téli sportnak hódolni. Közel 400 méter a pálya hossza, ez ideális, hiszen az oktatók végigkövethetik a lesiklókat. Ellenőrizni tudják a kezdő síelőket, nem szükséges-e segítség a felvonók mellett. A biztonságot a legfontosabbnak tartják az üzemeltetők. A sípályákat ratrakkal, azaz hógépekkel kezelik, s ha nem esik elég hó, hóágyukkal próbálják pótolni a fehér csodát. A hóágyúink itt vannak középen,
vannak benne klasszikus hóagyúk is, és vannak a úgynevezett gólyanyakak, amelyekkel ugye még pótoljuk a természetes havat, mert azért természetes hóból már kevés van. Részben technikai hó, részben pedig természetes hó, és ennek a kettőnek a keveréke a legjobb. Összekapcsoljuk a hóágyút, és megfelelő nyomás mellett, megfelelő hideg, a hóágyú gyártja tulajdonképpen a technikai havat. Az az ideális, amikor egész napos sízés után is nem tudnak kuplikat csinálni, nem tudják tulajdonképpen széttúrni, mert ez nem engedi, ez a technikai hó, ez összefogja. Ez egy jelentős turistafalu, több mint 300 hétvégi ház, és 4 nagyobb épületünk van, amiben 50 gyerek fér el. Ezt szeretik a szervezetcsoportok, a pedagógusok, ahol nagyobb az áttekintésük, de vannak olyan gyerekek, most konkrétan a putnokiak voltak itt, ők házakban voltak, faházakban, 2 faházban, és ez is nagyon tetszett nekik, mert ugye látogatják egymást, átmennek a másik házba. Ha van elég pedagógus, akkor a felügyeletet be tudják biztosítani, és innentől kezdve nincsen gond, úgyhogy így is vannak olyan csoportok, akik kimondottan a hétvégi házakat válasszák, és ők ebbe vannak. Mindegyikben van egy kis kandalló, ez egy más romantika, ez egy más típusú. Meg attól függ, hogy milyen a csoport, mennyire fegyelmezettek, mennyire engedhetik meg maguknak, hogy a gyerekeket szétrakják. Visszatérő iskolák vannak, akik ide járnak, és hál' Istennek még mindig egy olyan 60-70%-a Magyarországról jön. Ez stratégiailag egy nagyon jó fekvése van. Mi vagyunk a legközelebbi sí központ a magyar határtól, és tulajdonképpen egy fél nap alatt a legtávolabbi iskolák is, a csoportok is el tudnak ide jutni. Jövőre még bővíteni fogjuk, van most is jelentős mennyiségű felszerelésünk, de jöjjenek el, és nem kell felszerelést venni a gyereknek, és a szülőt azért nem terheljük be. És ha ez mind megvan, én úgy gondolom, hogy ezt a csodálatos sportot, hogyha kihagyna az életéből, akkor ennyivel szegényebb lenne az élete, és én úgy gondolom, hogy a sokoldalú képzettséghez szüksége van a gyereknek, az úszásra, a sízésre egyaránt, még akkor is ez a luxus kategóriába tartozik. Visszaindultunk a nagy parkolóhoz, ahol már csomagjaikat pakolták az autóbusz gyomrába a diákok. A buszon már nem a reggeli csend uralkodott, hanem zene, halk beszélgetés, élménybeszámolók törték meg a motor monoton zaját. Tanári szempontból nagyon fárasztó 4 napnak állunk mögötte. A gyerekek szempontjából szerintem nagyon jól sikerült, nagyon élvezték, egy utózöngéje gyerekeknek az, hogy mikor jövünk már legközelebb. Ami ebből a tanulság, hogy mindenféleképpen téli tábornál síelni kell most már hozni a gyerekeket. Tehát ami az eddigi tapasztalat az volt, hogy a szánkózást megunták nagyon hamar. Utána ugye mellette lehetett még túrázni, meg azon kívül ugye ilyen szabad foglalkozásokat lehetett csinálni. Na most ezt is megunják elég hamar, viszont a síelésnél ugye alapból most úgy jöttünk, hogy nem is tudtak sokan síelni, tehát muszáj volt megtanulniuk síelni. És mikor már ráéreztek a lényegére, akkor nagyon szerették, és nem is akartak szinte a pályáról lejönni. Persze itt is voltak olyanok, akik hamarabb elfáradtak, és akkor többet kellett pihenniük, de nagyon sokan voltak olyanok, akik igenis végig síelték az egészet. Mindenféleképpen szeretnénk visszajönni, és ha egy olyan csoport jön össze, ami majd rendszeresen járna, és olyan szinten meg tudnánk síelni, akkor viszont egyre jobb pályákon kellene vinni velüket síelni, tehát pályahosszra és tehát veszélyességi szintre is, hogy minél jobb legyen nekik. Majd ez viszont attól függ, hogy milyen létszámot tudnak jelentkezni, és rendszeresen mennyien fognak majd járni. Szerintem nagyon jó volt. A rossz az volt benne, hogy a síelés után fájt a lába, mert nehéz volt a cipő. De ez kivételével nagyon jó volt. Síelni nem tudtam, de most már megtanultam. És remélem, hogy jövőre is jövünk. Búcsút vettünk a Rimaszombat fölött magasodó Stoplicé hegységtől, amely egy barátságos téli üdülőhely, s ahol kitüntetett vendégszeretettel fogadtak bennünket. Aki még sílécet szeretne csatolni és egy sportágat művelni, az látogasson el a Szamárdombra, amely nagyszerű hóviszonyokkal vár mindenkit.
Kedves nézőink, Közös értékeink című magazinműsorunk adását látták. Témáink Felvidék és Borsod-Abaúj-Zemplén megye tájaira kalauzoltak el. Várjuk Önöket egy hét múlva. Tartsanak akkor is velünk!